Biztonsági napot tartott a kisteleki kábelgyár. Az erről szóló összefoglalónkat láthatják. Első és legfontosabb, hogy a ma reggeli kürítési gyakorlatunk sikeres volt, és 5 perc alatt, 5 percen belül ki tudtuk köríteni a teljes épület egységet, a gyárakat. Ez azt jelenti, hogy 344 fő menekült meg, szerencsére csak teoretikusan egy esetleges tűztől, ami az egyes, step 1-es csarnok területén keletkezett, és a tűzjelzőnek a jelzésére megfelelően kiürítettük a csarnokat. Köszönjük szépen az együttműködést! A mai napnak a jelentősége, amiért mai napon itt vagyunk, ugye ez egy safety day, harmadik a mostani történelmünk eseményének sorában. Azt kell, hogy mondjam, hogy az első kettő is igen sikeres volt, és remélem, hogy ez a harmadik is az lesz. A nyitó megbeszélés után egy rövid videót fogunk bemutatni, egy 10 perces videót. Sajnos az aktualitása a videónak az elmúlt években még fontosabb lett. Előző években 2 darab halálos kimenetelű baleset volt a cégcsoport történetében. Szerencsére nem itt a Dunamenti régióban, illetve a Közép-Európa, Kelet-Közép-Európai régióban, de ennek hatására is, és egyébként is, még nagyobb hangsúlyt fektett cégünk a munkabiztonságra, és arra, hogy valóban mindenki úgy tudjon hazamenni, ahogy bejött dolgozni. Legalább olyan állapotban, hanem jobb állapotban. Ennek kapcsán fogunk egy videót bemutatni, néhány értékelő mondattal utána. Mit is tudhatunk erről a rendezvényről, mi a fő célja, hogyan is jött ez a gyárnak, hogy ilyet szervezzem? Idén harmadik alkalommal rendezzük meg 2022-ben a Prismian MKM kisteleki gyáregységében a biztonságnapját. Nagyon fontos ez a rendezvény annak érdekében, hogy csökkenteni tudjuk a munkabaleseteknek a számát, és a dolgozóink egészségét minél jobban meg tudjuk őrizni. Úgy tudjanak hazamenni, ahogy beérkeztek, vagy esetleg még jobb állapotban. Ugye itt az elején egy ilyen bemutatóval készültek, beszéljünk erről egy kicsit, milyen bemutató is volt ez pontosan? Igen, itt láthatunk két bemutatót tulajdonképpen. Az egyik egy esettanulmány volt egy amerikai úriembernek a kapcsán, aki egy égési sérülést szenvedett, és hogy ő ezt hogy élte túl, illetve hogyan tudott felépülni ebből. Nagyon fontos volt itt megjegyezni azt, hogy felépült, vissza tudott jönni a munkába, de a legeslegfontosabb az, hogy meg tudjuk előzni, és ne is alakuljanak ilyen helyzetek. Utána pedig volt egy mentési gyakorlatunk, egy bemutatónk, ahol egy füstmérgezést szimuláltunk, egy gerinc sérüléssel kombinálva. Szerencsére ez is csak egy szimuláció volt, és a kollégák ezt megtekinthették, illetve átélhették azt, hogy egy valós helyzetben hogyan nézne ez ki. A nap folyamán pedig csapatokra bontva állomásokon vesznek részt a dolgozók. Mik is lesznek pontosan ezeken az állomásokon, és miben is segíti ez? A nap folyamán további állomásokon vesznek részt a kollégák, ahol ő saját maguk is gyakorolhatják ezeket a helyzeteket, akár a gyári műveletekkel kapcsolatosan, akár az otthoni helyzetekkel kapcsolatosan. Maradnak a mentős kollégák, akik szintén újraélesztési gyakorlatokat fognak mutatni, illetve a tűzoltó kollégák, de a saját gépeinkkel is kapcsolatba kerülnek. 5S gyakorlatok lesznek, munkabiztonsági gyakorlatok, különböző eszközhasználatokkal fognak gyakorolni, de ami nagyon fontos, a közlekedéssel kapcsolatosan is a bicikli, illetve az emelőgépekkel kapcsolatos gyakorlatokat fogják elvégezni a kollégák. Ugye már ez a harmadik ilyen rendezvény, segítette ez a munkahelyi balesetek helyzetén itt a gyárban? Igen, úgy látjuk, hogy az első két rendezvény után örvendetesen csökkent a munkabaleseteinknek a száma, hiszen már túl vagyunk az első fél éven, és eddig összesen egy munkahelyi balesetünk volt, ami szerencsére szintén nem volt súlyos. Tehát azt mondhatjuk, hogy a dolgozók komolyan veszik, értékelik, és jobban odafigyelnek a munkahelyi biztonságukra. Mi is lesz pontosan ezen az állomáson, mit lehet itt megtudni, miről is fog szólni, miről fogtok beszélni? Ugye ez az állomás a védőeszközökről szól, ugye ez nagyon fontos gyárunkon belül, hogy a védőeszközöket használjuk, mint ahogy láthatjátok a képeken keresztül is, ugye én nem válogattam a szép képek közül, elég durva képeket válogattam, mind azáltal, hogy láthassuk, hogy milyen durva balesetek is következhetnek azáltal, hogyha nem viseljük a megfelelő védőeszközöket. Ugye láthatunk itt égési sérüléseket, amik nagyon gyakoriak a gyárunkon belül, illetve dobok közé összekoccan a kéz, akkor azt láthatjuk a 7-es szám alatt, hogy ez simán megtörténhet. És azért támogatom ezt az állomást, mert szeretnék mindenkit arra buzdítani, hogy ezeknek a sérüléseknek az elkerülése érdekében használjuk a megfelelő védőeszközeket. Erről az állomásról egy kicsit beszéljünk, miért is fontos ez? Ez az állomásunk, itt a felirat jelzi, ez a kármentesítő és hulladékválogató állomás. Gyakorlatilag a
az életünk során keletkező hulladékokat igyekszünk itt a gyáron belül is kellő módon szelektálva gyűjteni, hogy minél inkább visszadolgozhatóak legyenek. A csapat tagjai, a mi dolgozóink alapvetően erről kapnak eligazítást, hogyan kell válogatni, de évente egyszer ezen a biztonságnapja alkalmából van rá lehetőségünk, hogy felfrissítsük ezeket a tudnivalókat, ügyesen kikorrigáljuk esetleg azokat a hiányosságokat, amik nem mentek át rendesen a köztudatba, úgymond. És tulajdonképpen játékos módon a csapattagok egymás segítve is tudják vezetni a helyes hulladékkezelés irányába a kollégáikat is. Erről az állomásról egy kicsit beszéljünk. Ez az állomás egy a gyár szerves részét képező munka folyamatról tart bemutatót, a targonca. A targonca az különösen veszélyes üzem, egy az, hogy közlekedik, másik az, hogy árut szállít. A nap elején említett balesetekből is, a halálos baleset az targonca baleset volt. Tehát felhívom a dolgozók figyelmét, hogy különösen veszélyes üzem. A gépek, amiken dolgoznak, ha mindent betartanak, az igazából nem bántják, az se bánt. Itt a targonca az mozog folyamatosan, bármikor, bárhol megjelenhet, és ez különös veszélyforrás. Tudni kell, hogy most a gyár életében egy olyan változás történik, hogy a targoncák sebességét korlátozzák. Ez nagyon fontos, azt próbálom mindenkinek elmondani, hogy vegyük úgy, hogy ez a targonca ilyen sebességre képes. Hozzászoktak, hogy gyorsabban mentek, valószínű, hogy volt olyan, hogy túlságosan is. Tehát ez sokkal nagyobb a reakció ideje mindenkinek, a vezetőnek is, és a közlekedő embernek is, hogy a veszélyforrást érezze. És akkor egy kis játékosságot tettünk bele, van egy elméleti kérdés, ami igazából a targonca vezetőnek le kell ellenőrizni minden műszak kezdéskor, hogy üzemképes-e a targoncája, és megfelelően működik-e. Valamint egy kis ügyességi feladatot találtunk ki, egy labdát a villával ráhelyez egy raklapra, és a raklapot felemelve magasról a labdát belegurítja abba a papírhordóba. Ez három esélyt adunk a vállalkozó szellemi targoncásnak, hogyha mind a háromszor sikerül neki, akkor maximális a pontszám. Szeptember 4-én a szobori búcsúra várja a látogatókat az Ópusztaszeri Emlékpark. Az erről szóló sajtóközleményt hallhatják. Szeptember 4-én vasárnap az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékpark egyik legfontosabb ünnepére, a szobori búcsúra várják a látogatókat. Egész nap változatos programok, szentmise, néptánc, népzene, kocsikázás, honfoglaláskori lovasbemutató, játszóház és bábelőadások színesítik a rendezvényt. A Gátorház környékén a tematikus nap keretében megismerkedhetnek többek között a népi halászattal, a foggazdálkodással vagy a halászati eszközökkel. A 11 órakor kezdődő szentmise keretein belül átadásra kerül az idei esztendőben is az emlékpark saját alapítású kitüntetése, a szer üzenete díj. A monostorásatások során itt fel lehet íjas ezüst pecsét gyűrű másolatát olyan keresztény embereknek szánják, akik képesek közösséget teremteni és példamutató életükkel segíteni Ópusztaszer üzenetét. Egész nap az emlékpark területén búcsújárás lovaskocsival, de többek között látogatható a nomádpark, skanzen, pusztaháza, szeri gyógynövényház és kert, látogatóközpont, rotunda. A Nomád Parkban 10. századi tevékenységek, íjáztatás, nemezelés. A skanzenben kézműves tevékenységek, autentikus tekerőmuzsika a Délalföldről, a Nyenyere Egylet közreműködésével, magyar népzene a porzenekarral, interaktív néptánc a gyöprugi táncosaival, mesekert interaktív játszóház és kemencében sütés. Pusztaházban Puskás József pixelben zárt Délalföld című fotókiállítása, évmadaratotó, ásványkiállítás, részlet Fábián Tamás ásványgyűjteményéből, a
Feri Gyógynövényház is kertben gyógynövényekből készült el kóstolása és ismertetője, a Látogatóközpontban Rákóczi nyomában című kiállítás, szer története és Magyarország története 3D-ben filmvetítés, a Szegedi Halasbicska és a Késes Mesterség című kiállítás, a Rotundában Szerét ejtették című emlékpark történeti kiállítás, a Szegedi Paprika gyártásának története című kiállítás, Legyen ön Árpád vezér multimédiás játszótér, Keresse meg Gárdonyi Géza üzenetét, Álljon ön is Végvári katonának, a legkisebb a legnagyobb, Kincsek a földből, Csongrács Nehezen megye vadászati múzeum is emlékhely. Fontos tudnivalók a belépőjegyárakról, szeptember 4-én a rendezvény programjai, kivételek, filmvetítés és a lovas bemutató, valamint a park belépőjegy típus által kínált látnivalók, szolgáltatások ingyenesek. Nyitvatartás az emlékpark nyári nyitvatartási idő szerint 10 órától 18 óráig várja a látogatóit. A pénztárak 9 órakor nyitnak. Hétkerékkupát rendezett a Hétkerék Egyesület. Csala Nikolettet kérdeztük a verseny eredményeiről. Ismét immár a sokadik alkalommal rendezett hétkerékkupát a Hétkerék Egyesület. Erről kérdezzük Csala Nikolettet, az Egyesület edzőit. Köszöntelek, mesélsz kicsit erről a versenyről. Köszönöm szépen a meghívást. Ugye ez egy saját rendezésű versenyünk, a Hétkerék Kupa nevében is benne van. Na most erről azt kell tudni, hogy korábban ezen a néven már rendeztünk versenyeket, de az mind akár házi verseny volt, akár régiós verseny, vagy megyei verseny, mint egy megyei diákolimpia. Igazából most volt az első év, illetve az első szezon, hogy országos szintű versenyt rendezhettünk, illetve rendeztünk. Nyilván ennek a versenynek a szervezési feladatai azért több időt vettek igénybe, így, hogy országos versenyről beszélünk, mint hogy egy kisebb versenyt rendeznénk. Úgyhogy mind a háttér, mind a bírói gárda biztosítása, illetve nyilván országos versenynél nagyon fontos, hogy az egészségügyi háttér is ott legyen ezeken a versenyeken, mert azért veszélyes sportág ez a görkorcsolya. Úgyhogy igazából egy 2-3 hetes előkészülést igényelt ez a verseny, de én azt gondolom, hogy nagyon jól sikerült. Ami nagyon pozitív volt, hogy Tatabányáról, illetve Budapestről is érkeztek versenyzők hozzánk, valamint Szeged, nyilván Szeged és Szeged környéke is nagy létszámmal részt vett ezen a versenyen. Mi voltunk a rendezők, ugye, mint kisteleki csapat, a két szegedi csapaton kívül pedig Hódmezővásárhely nagyon szép létszámmal vett részt még ezen az eseményen. Na most annyit kell tudni pluszba még erről a versenyről, hogy eredetileg ugye Kistelekre terveztük ezt a versenyt, de utána így az országos keretek miatt, illetve a távok biztosítása miatt végül Szegedre esett a választás, ugyanis ugye Szegeden a görkocsa pályán tudtuk ezt úgy megrendezni, hogy tényleg egy országos szintű verseny legyen. Úgyhogy beköltöztünk Szegedre, így az elmúlt szombati napon. Nagyszülői támogatással és segítséggel én azt gondolom, hogy első versenyhez képest egy nagyon jól sikerült eseménynek vehetjük ezt az egész dolgot, nagyon jó tapasztalatnak is, nyilván volt, amiből tanulni tudtunk, de volt, amit nagyon szépen megugrottunk. Amire külön büszkék vagyunk, hogy a bírói gárda, itt a szegedi csapatból a dr. Gardi János, ő volt a főbírónk, őt felkértük, hogy vezényelje le a versenyt, de az ő segítségei, a körszámláló, a starter, illetve a bírói asszisztencia része, ők mind kisteleki szülők voltak, illetve Gyalai Evelin, aki ugye korábban versenyzője is volt az Egyesületnek. Úgyhogy a bírói gárdát teljes mértékben tudtuk biztosítani, illetve az EU-s szolgálatot is. Én azt gondolom, hogy egy jól sikerült verseny volt, ami személyes problémám volt, vagy talán egy kicsit szívfájdalmam, hogy ugye ilyenkor, amikor a csapat saját versenyt rendez, azért én, mint edző nem 100%-ban tudok ott lenni a gyerekek mellett, és ezt nagyon sajnálom is, mert a szervezői feladatok elveszik azokat azt az időt, és azokat a dolgokat, amiket nyilván nekem máshol kellene ilyenkor helytállnom, amikor a gyerekek versenyeznek, és a pályaszéréről biztatni őket, illetve előkészíteni, de szerencsére ugye itt közösen
együttműködünk már a szegedi csapattal egy ideje, úgyhogy volt segítségem ebben is, szóval nem maradtak egyedül a gyerekek, de nyilván rám most ott a pálya közepén volt szükség. Én azt gondolom, hogy nagyon jó eredményeket értek el a gyerekek, úgyhogy fel is sorolnám az eredményeket. Nagyon nagy létszámmal vettünk részt, én nagyon örültem, mert a kis kezdőket is be tudtam vonni a versenyre, úgyhogy profi és amatőr kategóriában egyaránt népes mezőnnyel indulhattunk, és akkor kezdeném is az amatőrökkel. Simon Karina mini lányok korosztályában harmadik helyezést ért el, az egyen nagyobb lányoknál Pigler Petra második lett, Süli Fanni mögötte harmadik helyezést ért el, a junior els lányoknál Simon Imola harmadik helyezést ért el, Farkas Jessica negyedik lett, Sándor Boglárka pedig ötödik, a junior els fiúknál Simon Kolos első helyezést ért el, a C-s lányoknál Mészáros Gréta negyedik lett, Scheller Csenge pedig ötödik, és a legidősebb versenyzőnk itt a fiúknál C kategóriában Pigler Marci volt, harmadik helyezést ért el, és akkor szeretnék is átugrani a profik korosztályára. A junior D-s lányoknál Fülöp Nelli harmadik lett, Fülöp Lilla negyedik, a junior C-s lányoknál Béres Kata negyedik lett, Bálint Zsófi ötödik, kadett lányoknál Kis Hanna negyedik helyezést ért el, Jena Jevelin hetedik lett, az egyen nagyobb korosztályban Hegedűs Kata negyedik lett, ugyanebben a korosztályban a fiúknál Nagy Vilmos első helyezést ért el, Nagy Kristóf második lett, a juniorkorú lányoknál Abonyi Csenge első helyezést ért el, Scheller Piroska második helyezést ért el, a felnőtt nőknél pedig Bitó Szilvi második lett, Nagy Violetta Milla pedig harmadik helyezést ért el, és akkor folytatnám a váltókkal. Kettő korosztályra sikerült szétbontani itt a csapatot, csak profi kategóriában rendeztünk váltót. Itt a kisebbeknél Béres Kata, Bálint Zsófi, Tabanó Émi váltója második helyezést ért el, Fülöp Lilla, Fülöp Nelli, Andrikó Regina váltója pedig harmadik helyezést ért el. Az egyelidősebb lányoknál Bitó Szilvi, Nagy Milla, Barát Bori váltója második helyezést ért el, Hegedűs Kata, Scheller Piroska, Vég Bíborka pedig negyedik helyen értek célba. És akkor ugyanebben a kadett és a fölötti korosztályban a fiú váltó, ami mix váltókkal is egyenrangú volt, ott Kis Hanna, Barát Panna, Nagy Vilmos első helyezést értek el, Abonyi Csenge, Jenei Evelin, Dávid második helyezést értek el, Hevesi Linett, Hevesi Zoé és Nagy Kristóf pedig harmadik helyen értek célba. Ugye itt a lányok is benne vannak ebbe a fiú váltóba. De azért tudni kell, hogyha egy lány már egy lány mellett már fiú szerepel, akkor az mindenképpen fiúváltónak minősül itt nálunk a görkoriba, ezt hívjuk mixváltónak, de ugyanúgy a fiú kategóriában és a fiúk között lesznek értékelve. De hát így igazából dobogós helyekről beszélünk, úgyhogy azt gondolom, hogy teljesen jól sikerült. Amit még szeretnék elmondani, az az, hogy azért azt gondolom, hogy csapatszinten szülői gárdába országosan is kiemelkedőek vagyunk, így a közös munkát tekintve, akár a támogatást, akár egymás segítését, úgyhogy én azt gondolom, hogy ennek az egész versenynek a sikere és a szíve lelke az a hétkerekes szülői gárda volt, úgyhogy nekik is nagyon szeretném megköszönni, hogy kitartanak és ott vannak mindig és segítenek, úgyhogy nagyon hálás vagyok nekik. A szezon további részébe, ott pedig megyünk tovább, lesz még egy itteni kisteleki edzőtáborunk, illetve lesznek, akik ugyanebben az időben, majd augusztus utolsó előtti hétvégén, illetve hetében az Európa-bajnoki kerettel fognak egy edzőtáborban részt venni, ők a nagyobbak, a Kristóf és a Vilmos, a többiekkel itt edzünk kisteleken, lesz még egy versenyünk augusztus utolsó szombatján Budapesten, a Kampónában. Utána egy héttel később megyünk majd Csehországba, és az utolsó verseny az szeptember végén lesz, majd a Szegeden lesz megtartva. Ez a zárókupa fordulója lesz majd az egész szezon versenysorozatainak, úgyhogy lassan haladunk így a szezon vége felé, de azért még van hátra jó sok versenyünk. A kistelki rendőrkapitányság ingyenes kerékpár regisztrációs lehetőséget biztosít a Bike Safe program keretein belül.
a Kistelki Rendőrkapitányság épületében Kistelek, Petőfi utca 2, 2022. szeptember 23-án 2 és 5 óra közötti időben. Kérjük, hozza magával a következőket: kerékpárját, személyazonosító igazolványát, kerékpár tulajdonjogát biztosító iratot, amennyiben van, kerékpáros igazolvány, számla, nyugta, blokk, adásvételi szerződés, garanciajegy, e-számla. Egy autó motortere égett az M5-ös autópálya egyik töltőállomásán augusztus 24-én Szegednél. A Kistelki Katasztrófa Védelmi Őrs Egysége egy vízsugárral hűtötte vissza az izzó motorteret, majd áramtalanították a járművet. Senki sem sérült meg.